Szeretettel köszöntelek, kedves barátom! Hívlak Isten csodálatos királyságába, hogy örök életet nyerjél Jézus Krisztus által. Tarts velem ebbe a rövid imádságba, hisz aki segítségül hívja az Úr nevét, az megtartatik. Hívjuk meg együtt segítségül az Urat. Kérlek, ismerd el a bűnösséget, és hidd, hogy az Úr Jézus Krisztus a te bűneidért meghalt a kereszten, és feltámadt a te megigazulásodért. Fogadd be őt az életedbe, és hittel valld meg, hogy ő a te Urad, a megváltód és a gyógyítód. A Róma levél 10. fejezetének 9-10 igéje alapján kérlek, mondd el velem a megváltás imáját, a csodálatos üdvösség imáját. Hiszem, hogy Jézus Istennek fia. Hiszem, hogy Jézus meghalt az én bűneimért, a Biblia tanítása szerint. Hiszem, hogy Jézus feltámadt a halálból az én megigazulásomért. Kérlek, Jézus, légy az életem ura, légy a megváltója, és légy a gyógyítója. Jézus, te vagy az én Uram. Jézus, te vagy az én megváltóm. Jézus, te vagy az én gyógyítóm. Én meg vagyok váltva. Ez az igazság. Örök életet kaptam az Úr Jézus Krisztusban. Köszönöm, Jézusom. Amen.